Jó napot, hiba bejelentő, Kovács Tibor vagyok. Jó napot kívánok, meg Vadász János, Mert a még kibaszott halászról. Vejki a régi, te is az többet jelent. Igen, tessék mondani, csókonom. Jó napot, hiba bejelentő, Kovács. Jó napot kívánok, itt vagyok. Az a problémánk, hogy elszakadt a csekk, a kéritárkám elszakította már, mint az zárja, aztán egy új számlát kérnénk. Igen, na most azzal gondolom, hogy ez itt a műszaki hiba bejelentő, én pedig itt vagyok, a műszaki hiba bejelentő. Igen, és akkor és a hogy kapunk? számlázási osztályt kellene felhívni, mert ott tudnak csekket küldeni önnek. Jó? Igen. Először is, hát milyen telefonról hív minket? Mobiltelefon. Igen, 20-as, 30-as, 70-es. 20-as, 30-as, 70-es. Igen, hát egyszerre három telefonról biztos nem hív minket, tehát 20-as, 30-as vagy 70-es a hívószáma. Igen. Na mostan, hogyha a pénzes utalványon befizetem, akkor jó van? Tehát mondanám a telefonszámot, amiről lehet hívni a számlázási osztályt, de ezt tudnom kell azt, hogy az ön hívószáma az 0620-szal, 0630-szal, avagy 0670-nel kezdődik-e. Tehát uram, gondolom a saját mobilszámát azt tudja, nem? Haló, itt van, uram? Igen, itt vagyok. Tehát na mostan nem lehetne úgy megoldani, hogy önök küldenének nekem egy új számlát? Küldenék önnek, de mint mondtam, ez itt a műszaki hiba bejelentő. Tehát ez olyan, mintha a pék áruboltba menne be számítógépet vásárolni, tehát egyáltalán nem jó helyen jár. Szeretnék önnek egy telefonszámot adni, de ehhez tudnom kellene az, hogy önnek 0620-szal, 30-szal vagy 70-essel kezdődik a telefonszáma. Na most uram, hogyha jövő hónapban együtt fizetem a jövő hónapival, akkor mi van? Pillanatrom, hallja a kérdést egyáltalán, hogy felteszek önnek? Hogy igen. Tudja az ön mobiltelefon számát? A sajátját tudja? Hát azt én nem tudom, mert a vejemnek a telefonjával telefonálok. Értem, jó, akkor mondok egy telefonszámot. Jó, próbálj meg mind a hármat. 0620 06 20 Írja, uram? Igen, követem. Tehát akkor mondhatom tovább, tehát 0620 80 210 210. Egyáltalán nem, tehát 0620 Akkor 0680 nem, ez kész. Tehát 0620 igen. 459 459 96 96 és 22. 22. Jó, vagy próbálja meg úgy, hogy vagy 30, vagy 70 az elejére. Igen, köszönöm szépen a tájékoztatást. Szívesen, uram. Intézkedni fogok. Rendben, viszont hallásra. Viszont hallás. Jó napot, hiba bejelentő, Kovács Tibor vagyok. Jó napot kívánok, Tántos Gábor vagyok. Zagyvarékas vasút túloldala, Újszászi ág. Tudja róla, hogy van valami hálózati hiba? Nem kaptunk még onnan bejelentést, uram. Nem kaptak még? Nem. Akkor sajnos mennem kell. Köszönöm. Szívesen. Viszontlátásra. Viszont hallásra. Jó estét kívánok, Vakulenko már hiba bejelentő. Jó estét kívánok, kérem szépen. Azt szeretném mondani, hogy a Sarkantyú utca és a Ferenc körút végig tiszta sötét. Nincs közvilágítás. Nincs közvilágítás semmi. Hát Milyen tegnap... település? Parancsol? Milyen település? Ez Nyíregyháza. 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 Igen? Nyíregyháza. Ferenc körút, Sarkantyú utca. Ferenc körút és a Sarkantyú utca. Sehol nincs világítás. Hát tegnap se volt, na de hát azt mondta az ember, hogy dörgött villámot, csattogott, csörgött, hát rendben van. Hát igen. De hát máma könyörgöm, hát annyi autó van itt, ide figyeljen meg, hát nyitva vannak az ablakok, mert meleg van, hát nem lehet lenni, hát ebben a borzasztó sötétségben ne legyünk már. Jó, meg fogjuk csinálni, hölgyem, de most a vihar nagyon sok mindent tönkretett. Tönkretett, elhiszem. És most házakban nincsen villany. Ne beszéljen már. Hát bizony. Lecsapott, hova csapott le? Hát nagyon sok helyre. Debrecenbe mindjárt mondom milyen utca, Bálint Zoltán utcára. Ott is lecsapott. Hát tönkretett minden elektronikai jel. Ne beszéljen már. De bizony. Hát volt is olyan csattogás, hogy az szörnyű.
Jó, hát én csak elmondtam a Jó, rendben, én ezt felveszem hibának, nem mondom azt, hogy holnapra kijavítják, lehet, hogy csak hétfőre vagy kedre, amint befejezik a házakban a ne mondja már, ott sincs áram házakban. Hát bizony, vannak helyek, sőt, Nyiradony, Tanási puszta, végig, úgy, ahogy ne mondja. De bizony. Jó. És még sorolhatnám, de még sok településben is van. Most inkább ezekre koncentrálunk, ha nem tudjuk megharagudni, jó? Ne, hogy haragszok, csak elmondtam a magam. Jó, persze, mi köszönjük. Hát én nem tudtam, hogy ilyen szörnyűségek voltak. Hát sajnos igen. Mi össze-vissza kuszált az összes hálózatunkat ez a Ne beszéljen. Ó, de borzasztó. Hát bizony. Na, köszönöm. Na, még egy nevet, hadd kérek meg egy telefonszámot. Zajác Györgyné vagyok. Még egyszer Zajác. 405 918, de Nyíregyháza vagyok. Györgyné. Jó, ezt meg fogjuk csinálni, hölgyem. Jó, ez csak a név azért kell, hogy mindenféleképpen, tehát ezzel a szerelőknek el kell számolni. A telefonszám meg azért kell, hogy ha esetleg egy pontosítást tudnának mondani, de úgyis fogják látni, de minden esetben én nem hazudok ide, figyelj. Természetesen, hát hölgyem, gondolja, hogy nem hívnám fel magukat, ha nem így van, hát eszembe sincs. Természetesen, hát én nem is feltételeztem egy pillanatra, csak nekem ezt meg kell kérdezni, sajnos. Tudja, én egyedül vagyok, azt a földszinten lakok, hát kitör a nyavaja. Hát elhiszem, hogy félni tetszik. Na, hát meg így fogjuk van. csinálni, jó? Köszönöm szépen. Nagyon szívesen, jó éjszakát. Jó éjszakát kívánok. Viszont kívánom. Napot kívánok, Maklik Márton, titárszínűben tudok segíteni. Jó napot, vagy jó estét kívánok. Hosszú Lajos vagyok. Én abban az ügyben szeretnék önnel beszélni, hogy kaptam önöktől részszámlát, és azt mondta az előző beszélgetésnél a kollégája, hogy este hívjam önöket, mert nappal valóban nem is lehetett megkapni önöket. Én értem, uram, tehát a probléma az lenne, kettő darab probléma van. Igen. Az egyik az, hogy ez itt a műszaki hiba bejelentő telefonszámlázással nem foglalkozunk. A másik, ami még ennél is nagyobb probléma, az, hogy a számlázással kapcsolatos ügyintézés nálunk csak 8-ig van, most pedig fél 10 van. Tehát sajnos már nem tudnak a kollégáim semmiféleképpen se segíteni önnek, nekünk sajnos nincsen számlázási rendszerünk, úgyhogy én sem tudok önnek segíteni. És akkor, sajnos semmi. Akkor, de annyit tud nekem segíteni, hogy az igazgatóság számát megadná, ugye? Az igazgatóság számát? Igen. Nem tudom megadni, uram, ugyanis az csak belső melléken tudom kapcsolni. Belső melléken. Na de hát akkor csak tudja, hogy mi a száma, nem? Hát a belső mellékszámát azt tudom, de ezt én nem adhatom ki. Értem. Na, akkor bemegyek én személyesen, mert ez már kriminális, ami küldenek nekem mindig ilyen... Nem uram, tehát itt ez abszolút nem kriminális, itt annyit kellene csak csinálnia, hogy a munkaidőben felhívja a számlázási... Nem veszi fel a kutya sem Uram, naponta körülbelül 2500-3000 ember tud telefonálni ide, mindenféle probléma nélkül. Gondolom, hogy ön se kivétel ez alól. Jó. Még egyszer legyen már kedves megmondani a nevét. Ja, természetes, tehát hogy tudjon reklamálni. Maklik Márton vagyok, és reklamálni levélben tud. Kossuth utca 41 számra kell írni a levelet. Milyen utca? Kossuth utca 41 szám Debrecenben. Kossuth 41. Debrecen, és rá kell írni, hogy reklamáció. Reklamáció. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen. Elnézést, hogy föltartottam. Abszolút nem tartott fel, uram, ez a munkám. Jó, hát nem foglalkoznak ezzel, tudom, de én nekem meg az a bosszantó, hogy fogyasztok 11 kilowattot, és kiküldenek 3000 forintos Uram, az ott egy részszámla, amit ön kapott. Tehát önnek semmi más dolga nem... Megbeszéltem a kollégával, azt mondta, hogy azt tegyem semmiség. Kiküld nekem egy másik számlát, amihez nem küld csekket, hanem oda leveszi a 3000 forintból azt a 11 ezért, és akkor fizessek be 2700, de mire fizessek be, mikor még csekket se küld semmit. Nem, ez valóban kriminális, ami megy ennél a Ez abszolút nem kriminális, uram, ez abszolút nem kriminális, ez egy teljesen normális, jogos részszámla volt, ami kiment, ugyanis ön nem diktált óraállást, ennek következtében kiment a részszámla, ebben nincs semmi kriminális, ez teljesen egyértelmű. Hát akkor miért nem küldött hozzá csekket? Hogy miért küld hozzá csekket? Miért nem küldött hozzá csekket? Mert hogyha nem megy csekk, az azt jelenti, hogy önnek jóváírása van. Tehát ott a mögött, a szám mögött van egy kis mínuszjel. Azt látja? Az azt jelenti, hogy ez jóváírás az ön részére. Oda is van írva. Hát, úgyhogy szerintem ebben semmi kriminális nincs. Ez egy teljesen normális hétköznapi számla. Értem. Na, mindegy.
A legjobbakat, azért sok sikert hozzá. Viszhall, uram. Viszonthallás. Farkas Zoltának, jó estét, mivel segíthetek? Halló? Jó estét, Farkas Zoltának, mivel segíthetek? Legyen szíves, mert nem értem, hogy kicsoda, Varga Zoltán? Nem hallja tisztán, amit mondok? Nem. Kapcsoljam a másik kollégámat? Hát nézd, olyan lassan mondta, hogy nem megitt a cugás, és nem hallottam, hogy Varga Zoltánnak hívják-e, vagy hogy hívják? Farkas Zoltánnak hívnak. Varga? Nem. Nem értem, hát látja, hogy nem értem. Hát most én arról nem tettek, hogy én nem érti. Hát, hogyha mondja jó hangosan, akkor meg fogom érteni. Tehát akkor most nagyon hangosan mondjam, de akkor lehet, hogy meg fog Így, ahogy most mondja, igen, így mondja. Jó, Farkas Zoltánnak hívnak. Hát akkor legyen szíves nekem lebetűzni. F. S. F. Mint. S. Nem est mondtam, hanem F. F. F betű. Na, akkor mondjon utána, hogy hát Ferenc. Nem Ferenc, F mint farkas. F mint farkas. Igen. Na, legyen farkas, nekem az is jó. F mint farkas, igen. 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 A mint arkas. A mint Anna. Nem Anna. Hanem. Arkas. Altas. Igen. Hát én nem tudom, hogy ezeket a neveket, hogy honnan szedi, mert még ilyen neveket én soha nem hallottam. Hát ez benne van a farkas névben. A farkas névben? Aha. Hát az én nevem az Farkas Zoltán. Na látja, most már hallottam. Jó estét kívánok, Kovács Sándor vagyok, Debreceni Babentőnben segíthetek. Jó napot kívánok! Beragadtam a budiba, és budiba ömlik a víz. Ilyenkor mit kell csinálni? Nagy levegőt kell venni. Igen? Igen, és megvárni, míg Kusztó kapitány fölmerül, és közli, hogy veszélyben a kagyló. Köszi, hello! Szívesen, hello! Napot kívánok, Maklik Márton vagyok, hívva bejelentővel. Új kenészből telefonálok. Azt akarom megkérdezni, hogy máma, kijöttek a villanyszerelők, mi alapján jöttek ki, hívásra, vagy csak úgy? Kimentek a villanyszerelők? Igen. Hol tetszik lakni? Új kenész, Vöröshadsereg út 34-ben. Máma itt volt a villanyszerelővel. Egy férfi, nem tudom ki volt. Kis türelmet, utána nézek. Tehát, jó. Hol tetszik pontosan lakni? Új kenész, Vöröshadsereg út 34 szám. Hány szám? Hány szám, hölgyem? 34. 4-es vagy 7-es? 4-es, 34-es. Hát nem tudom, mert most írták megint összefele, mert sok ház épült, hát ezelőtt 34 volt, hát nem tudom, hogy hova változtassák. Itt voltak reggel, itt volt a helyivel, a Petróci Bandival, nézték a fát a villanynál, hát hogy bejelentésre jöttek ki, vagy azt akarom megtudni. Pap Józsefné? Orbán Béláné. Hogy tetszik mondani? Orbán Béláné. Horváth Béláné? Orbán. O betű. Nem Horváth, hanem Orbán. Jó, hallom. Na. Pillanat, és utána nézzünk, biztos csak valami félreértés. Reggel itt voltak, azért kérdem. Na tehát, és voltak innen a szerelők és mit csináltak? Ó, igen, Petróci Bandi volt kint, meg egy idegen volt, a kocsival voltak, azt mondja, hogy a fa hátrányoztassa nekem a villany. Hogy itt nem a szomszéd csinált valamit, mert haragszik rám. Hátrányoztassa? Hát ő azt mondja, hát idáig még nem volt semmi baj. Hát megy a rádió, megy a tévé, megy a telefon, minden megyen. És akkor mi a gond? Hát csak azt akartam megtudni, hogy valaki betelefonált, mert itt a szomszédban is van telefon, hogy nem betelefonált a kirétségbű. Vagy a tanács telefonált.
A tanács telefonált? Hát nem tudom. Hölgyem, miről van szó? Mert még mindig nem értem, tehát önnél mi van áram? Nem, hogy arra jöttek ki, hogy bejelentésre jöttek ki, ezek szerint ön lopja az áramot? Hát tegnap többször leszett velem, most azt mondja, hogy hát mert a fa kellett volna neki. Tűzre. Tehát akkor ezek szerint ön szabálytalanul vételezi az áramot. Ez így van, ugye? Nincs vele gond, csak tessék megmondani, és akkor tudni fogjuk. Hát csak azt akartam megtudni, hogy hát bejelentés alapján jöttek ki, vagy csak úgy? Nem, dehogy is, hölgyem, hát ez ilyen szokásos rutin vizsgálat. Nem tudom, majd megkérdem Banditól, mert Bandi itt falunbeli. Nyugodtan. Nincs otthon, már telefonáltam neki, nincs otthon, azt mondja a felesége. Semmiféle bejelentés alapján amúgy sem megyünk ki, csak az ilyen már kíváncsi voltam rá. Ellenőrző körúton. Biztos kellett volna neki, gondoltam a fát, hogy nem épp elment a tanácsra. Hogy ő akkor, hogyha levágja, itt van egy üres telek nekem, hogy ha körbe levágja a villanyszerelő, akkor már hordja el fel a fát. Ja, értem. Na, és ennyit akartam megtudni. Köszönjük, csókolom. Na, köszönöm, viszont hallásra. Ezt hiba bejelentő, Csácsa Gabriela vagyok. Olyan kapinálod. Szokjam kapicsát. De engem nem akarsz kinyalni, te rohadék. Halló, Dézsi Tina, Eonti Szántúri, áramszolgáltató, miben segíthetek? Yes, kérném a biztonsági őrt. Sajnos nem tudom adni. Tessék? Sajnos nem tudom adni. Nem szabad? Nem tudom adni. Miért nem? Azt mondták, mikor én bent voltam Nyíregyházan, még ott volt a titász. Azt mondták, hogyha van panaszom, vagy valami baj, akkor hívjam a titász biztonság. Bizony, hogyha valami baj van, ilyen betörők vagy hasonló problémája van, akkor a rendőrséget kell hívni. A titász biztonsági embereivel semmiképpen sem érdemes beszélnie. Tessék. Az éjszaka 12 órakor minek voltak kint Kovajánéknál a szerelők, és akkor eljöttek idáig az én házamig, és azt mondták, hát ez az óra igazán zúg. Itt voltak kint Kovajánéknál. Igen, valószínűleg ők jelentettek be valami valós hibát, ők kimentek meg. Azt jelentették be, hogy zúg az órájuk. Akkor miért tetszik kérdezni, hogy miért mentek ki, hogyha pontosan tetszik tudni, hogy miért mentek? Azért, mert hallottam. Azért nem kérdeztem, mert én hallottam mindent, hogy mi ment itt. Igen, tehát természetesen ők felhívták a titászt, bejelentettek egy hibát, és beszélt, de igen, kiment, de önhöz is kimentek, mert tessék fordítani, könyörgöm. Nekem pedig egy 2003-ban legyen szíves egy kicsit halkabban beszélni velem, önnél többször is voltak a szerelők, ez dokumentálva van itt a titásznál. Nem szokott, már fel jó asszony, vagy jó, nem is tudom, hogy kicsoda. Na, tessék, ezt a legutóbbi mondatot nem értettem, legyen szíves megismételni. Hogy nem is tudom, hogy kicsoda ön. Azt mondtam. Bemutatkoztam, Dézsi Tina, vagyok ügyfélszolgálatos, nekem műszaki hibákat kell bejelenteni. Na, ez műszaki hiba, mert nézzen ide. De önnél már többször voltak kint, és nem találtak semmilyen műszaki hibát. Nem is tudom, hogy mit csinálna. Nézzen ide, engemet maguk öléssel fenyegetnek ezzel a tugással. És tulajdonképpen Kovajánéknál kimentek, ide meg nem jöttek, mikor... Igen, mert náluk volt műszaki hiba, Anna néninél pedig nem volt. De már többször meghallgattam is. Mikor a titász kijött, 2 ember, erre nekem tanul van, megállt az óra előtt, ránézett, és azt már el is mentek, hogy erre azt mondja. Igen, mert valószínűleg már sokadjára voltak kint, és elnézésből meg tudják mondani. Azt hiszem, a szerelők jobban tudják, hogy van-e hiba, vagy sem. Az óra leolvasója, mert nekem nem tudom, hogy milyen számlákat küldnek a Kovajánék, hogy én használtam 101 kilowatt elektriket. És persze, hát én emiatt komplénáltam, és írtam Debrecenbe, és Debrecenből ki is jöttek egy fiatalember, és itt leolvasta az órát. És akkor én megkaptam a számlámot csak 225 forintról, amit én ki is fizettem. Akkor minden rendben van. Azt hiszem, ennek a vitának semmi értelme, attól tartok, le kell tennem viszont hallásra. Jó napot kívánok, Makrik Márton vagyok, a Titász RT műszaki hiba bejelentőjéből. Miben tudok segíteni? Azt szeretném megkérdezni, hogy tudakozó plusznak a számát, tessék már megmondani. Kinek a számát mondjam meg? Tudakozó plusz. A tudakozó plusz számát megmondjam neked? Kíváncsi vagy rá?
Igen. Megmondjam? Igen. Megmondjam a tudakozó plusz számát. 0670-es. Várja, 06. Tehát írjad. Igen. 0670. Igen. 599. 03 58. 59. Tehát 599. 03 58. Ez a tudakozó plusznak a telefonszáma. Mindjárt a rendőrségnek is megadom a tudakozó plusz számát, jó? Hogy ők is el tudják érni. Várja már! Kívánok! Jó estét kívánok! Megtalált az anyja köcsögit? Megbasztam én a száratra valaha? Nem, de nem is fogott egy kis bűn. De meg is... Összesiba bejelentők, Vásmigor vagyok. Szeretni beszélni? Na mi van, nyomorulsz? Kivel akarsz beszélni? Mi van, te osztop kell Geci, buzi? Gyere ide, azt kiszopom, na jössz? Buzi vagy? Hát te biztos az vagy. Hát én hogy lettek buzi? Nincs ott semmi, hogy hívják, függkes a közelbe, hogy ilyenkor este, hogy miért nem elégítitek ki egymást, vagy szoptok le egy fasz. Szopd le anyádat. 3-10 kóbaznak, hogy hívják kínlóztok. Hát menjetek faszok. Nem vagyok én a anyát, hogy így... Hallod, figyelj, a faszopás az nem értelmesebb tevékenység. Szerinted? Milyen sikite? Vagy ti nem szeretitek a faszt? Hát, mármint olyan téren nem. Hát akkor mit szeretsz? Olyan téren, akkor mit szeretsz a mellett? Vagy mit? Ez egy fasz? Na mit szeretsz akkor? Mit szerettek lányok? Téged. Igen. Hát engem ne szeressetek, szeressétek egymást, jó? Na valami jó orgia hangot nyomjatok. Mi van te? Nem tudsz sikítani? Hát ez elég szar volt. Na próbáld meg még egyszer, jó? Hát micsoda dolog ez? Jó, hogy így viselkednek az állampolgárokkal? Nem szégyelik magukat? Mert mi a probléma? Pécset, mindent fölhívtam. Már rámegy az összes pénzem. Ingyenes vonal, hölgyem, pillanat. Vannak. A kurva anyjukba menjenek a büdös picsába. Mit képzelnek? Mi a probléma? Ami megvan adva, ez, meg másét akar. Hölgyem, mondja már el végre, hogy mi a probléma. Szóljon már valaki, hogy egyszerűen már mit csinálnak? Mi van itt? Ide van írva Pécs, ott van. 06 80 545 545. Megmondja, nem jó? Azt mondja, 45 9 96 0 0. Ennyi, kész, vége. Most már felírom az egészságot. Hölgyem, egy pillanatra, mi a baj egyáltalán? Eljutni. Hol élünk? Hát hol élünk már? Hol élünk? Szégyen és gyalázat. Hölgyem, mi a probléma? Szégyen és gyalázat, tudja mi az? Egész reggel után mozdulgozik az édásnál Pécset, és ilyet csinálni. Hát most már menjenek ám a büdös frankba. Hölgyem, ez a titás? Én azt tudom, azt hittem, most azért végig telefonáltam az összeset, és ide beszól nekem, hogy hívjam föl, itt van Pécs. Mi a problémája? Számlázással van baja, vagy műszaki hibája van? Most várjon meg, uram, én ezért fizetek, vagy nem fizetek, mert most már ingyenes telefonszám. Na, mi a probléma? Hagyom, mert szólok a bátyámnak, aki a díjásnak az igazgatója, és ki fogja rúgni az összeset. Na, azt mondja, hívjam föl 0680. Pillanat. Műszaki hibája van, vagy számlázással van baja? Nekem számlázással? Mikor lett volna bajom? Soha az életemben. Jó, tehát akkor műszaki hibája van, mi a baj? Igen, azt mondja Pécs, Rákóczi út 73/B, azt mondja, hát én Pécset éltem 37 évig. Pécsen van a hiba? Nem, Hahóton, Zala megye. Hahót. Hölgyem, ez a titás, Debrecenben vagyok. Hát én tudom, hát azért... Ez az ország másik vége, hölgyem. Hát tudom én. Miért nem a dédás hiba bejelentőjét hívja? 06 80 20 50 20. Átkapcsoljam? Figyelj ide, most nekem már ide mondjon már valamit, mert én most már végig próbáltam az összes telefonszámot Debrecentől, a nem tudom, a jó Istenig, oda, csak valaki segítsen, mert ha nem segítenek, akkor nem tudom, mi lesz. Egy pillanat, jó. Én figyeljen, uram, ne haragudjon, hogy ilyen ideges vagyok, ne haragudjon. Jó, rendben. Ne haragudjon, én arra kérem önt, én Hahótól lakom. Jó, pillanat, nekem hiába mondja, egy pillanat, jó? Zala megyébe, és kérek egy telefonszámot,
hogy nekem csinálják meg ezt a mocskos vagy ezt a boilert. Jó, egy pillanat, tartsa már, jó? Nekem mondjon már egy telefonszámot, hogy... Jó, várjon egy kicsit. Mert én most már 2 napja vagy 3... Halló, jó estét, Kámpás. Jó estét kívánok, Koncsesko Zoltán vagyok az Alvégi út 5-ről. Tiszteltem, parancsolj. Figyelj csak most, te kezdődhetünk? Persze, nyugodtan. Mert, bocs, csak azért, mert így gyorsabban el tudom mondani. Így van. Na, figyelj, tesó, az a gond az egészben, hogy kurvára nincsen itt áram. Ez a Alvégi utca 5? Igen, tudod, a Hetényi mögött, ami van, az a hosszú... Az a probléma, hogy szólnak egész nagy területén elment az Nagyszerű, örülünk neki. Csak úgy szintén mi is, csak az a baj, jó. hogy hiba bejelentően. Bazd meg, hallod. Egy trafó állomás meghibásodott, igen? Egy 20 perc elkezdték a szerelőink a hiba javítását, úgyhogy remélhetőleg minél hamarabb lesz áram. Jó, van, tessék, csak a fogyasztó, mert tele vagyunk izével a hússal. Értem. Megértem. Kicsit húzós. Ezt tudom önnek mondani, úgyhogy minél hamarabb. Hogyha a kárigény keletkezik, akkor azt, hogyha... Persze, majd akkor be kell menni, meg a következő... Levelet is lehet írni. Te a lófaszt. Jó. Tesó, tudod, nagyon jó, nem úgy van az. Jó van, tesó, csumidáz akkor. Szia. Jó napot kívánok, Mazai László vagyok, miben segíthetek? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Mazai László vagyok, miben segíthetek? Monostorpályiból jelentkezem, Adendre 3 szám alól Szűcs Sándor. Szombat óta, nagy vihar óta a vízóránk nem működik. Vízóra? Ön most az EON Tiszentúli áramszolgáltatót hívta. Az áramszolgáltató. Halló? Monostorpályiból jelentkezem. Igen, ezt értettem. Szűcs Sándorné, Adendre 3 szám alól. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a villanyóránk nem működik. Igen, csak az előbb ön vízórát mondott, azért kérdeztem. Tehát a villanyóra nem működik? Nincsen áram? Halló? Monostorpályiból jelentkezem. Igen, ezt értettem. Szűcs Sándor, Adendre 3 szám. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a vízóránk nem működik. Most a vízóra vagy a villanyóra? Halló? Nincsen áram a lakásban? Monostorpályi, Adendre 3 szám alól jelentkezem. Szűcs Sándor, szombat óta, nagy vihar óta a vízóránk nem működik. Hölgyem, hall engem? Halló? Igen. Igen, tehát kérdeztem... Mondom, Monostorpályiból jelentkezem. Ezt értem, ezt már negyedjére mondja, tehát én ezt megértettem. Szűcs Sándor, Adendre 3 szám alól. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a vízóránk nem működik. Az lenne a kérdésem, hogy áram van-e a lakásban. Hall engem, hölgyem? Hát igen, már elmondtam sokszor. Értem, de kérdeztem valamit, és arra nem válaszolt még. Tehát áram van-e a lakásban? Van-e áram a lakásban? Igen. Van áram a lakásban? Igen, Adendre 3 szám. Értem, akkor mi a probléma? Akkor miért hívta a hiba bejelentőt? Tehát, hogyha vízórával van probléma, azzal mi nem tudunk foglalkozni. Ez áramszolgáltató. Igen. Tehát akkor még egyszer megkérdezném. A villanyórával, vagy a vízórával? A vízóra nem jó. A vízóra. Értem. Akkor sajnos nem minket kell hívni, mert ez áramszolgáltató. Tetszik érteni? Halló? Tehát rossz számot tetszett hívni. Az Adendre 3 szám, Monostorpályi. Igen, ezt értem, hogy Monostorpályi Adendre 3 szám, de mi áramszolgáltatók vagyunk, mi nem foglalkozunk vízórával. Nem hozzánk tartozik. Tehát egy másik telefonszámot kellene hívnia, nem az áramszolgáltató. Hát máma, már olyan sok telefonszámot hívtam, hát egyen se jön be. Értem, de hát ez áramszolgáltató, mi vízzel nem foglalkozunk. Tehát vízóra javítással nem foglalkozunk. Tehát sajnos én nem tudok segíteni önnek ebben a problémában. Hát ezt a számot mondták pedig, hogy ezt hívjam. És ki mondta ezt a telefonszámot? Ezt megkérdezhetem? Mert hogyha a villanyórával lenne probléma, akkor tudnék önnek segíteni. De így sajnos, hogy a vízórával van a probléma. Így nem. Ez így nem megy. Sajnos. A vízóránk nem jó. Értem, én ezt értem, hogy a vízóra nem jó, de ebben nem tudok segíteni önnek, mert ez áramszolgáltató. Az EON Tiszántúli áramszolgáltató. Vízórákkal kapcsolatban ilyen problémával
sajnos nem tudok önnek segíteni. Egy másik telefonszámot kell hívni önnek, ahol majd tudnak segíteni. Egy másik szolgáltatót kell majd felhívnia. Te tetszik érteni? Tehát én nem tudok segíteni önnek. Egy másik szolgáltatót kell felhívni. Mi áramszolgáltatók vagyunk. Hát nem tudom akkor milyen számon hívjam, hát ez van a telefonon. Értem, a telefonkönyvből ki kellene nézni ennek a szolgáltatónak a telefonszámát. Tehát mi áramszolgáltatók vagyunk. Mondok önnek egy telefonszámot, jó? Amit fel kellene hívni. Hangosabban tessék mondani. Tehát mondok egy telefonszámot önnek, amit fel kellene hívni, és ők tudnak majd segíteni önnek. Tessék leírni. Tessék hangosan mondani, mert nem hallom. Máma, már minden számot hívtam, hát most már nem tudom, hogy mit hívjak. Most akarom elmondani önnek a telefonszámot, amit hívnia kell. És akkor itt tudnak majd önnek segíteni. Tessék mondani. 54-es körzet. 54. 402. 402. 2. 079. 070. 9. 70? 079. 9 a vége. Ezt hívjam, ezt a számot? Igen, ezt a számot kellene hívni. Köszönöm szépen. Szívesen. Viszontlátásra. Vakulenko Márki a bejelentő, jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Jó napot. Érdeklődnék én olyan téma után, hogy küldözgelik nekem ezeket a csekkeket dögivel. Hát uram, az a probléma, azon a nagy probléma, hogy ez itt a műszaki hiba bejelentő. Tehát nekem nincsen számlás rendszerem. Nem tudom utána nézni, nem tudok utána nézni. Ez volt mi a fene a hívószám, nem? Nem, ez biztos nem. Ez a műszaki hiba bejelentő. Hát akkor hol a francba lehet? Mondom a telefonszámot, 0640. Az mit jelent, hogy 40? Hát 40-es a telefonszám, 40-es körzetszám. Na de az nem ingyenes hívószám? Az nem, sajnos. Hát a jó kurva anyját, ha megbasz, akkor a titász ott a honban. Hát most uram, én nem tudok ebben. Napot hiba bejelentő, Kovács Tibor vagyok. Jó napot kívánok! Kérném szépen, ugye itt a szolnoki titásznak a telephelyén voltam, és hát erre a telefonszámra irányítottak, hogy ugye változott a helyzet. Most tessék szíves már egy kis figyelemmel megajándékozni. Szolnokon itt a Szent István téren van a vártemplom. Tehát ugye a titász oldalán meg a MÁV kórház szomszédságába, és szünetelt a világítás egy pár éjszaka. Most újra égnek, de a templom oldalán, Tisza felőli oldalán, a plébánya előtt, meg a játszótér előtt nem ég. Ugyanakkor a plébányahivatal és lelkészlakás az a templom és a Tisza közt van, és a kerítésen belül, tehát az egyház telkén van 2 pozna reflektorral. Ezt nem az egyház kérte annak idején, csak megengedtük, hogy ugye akkor a város így akarta, hogy égjen, ki legyen világítva ugye a templom idegenforgalmi gócpont, az se ég. Tehát akkor a templom épület és a Tisza közt ugye a utcán 2 nem ég, és a plébánia kerítésén ugye kertesház, a 2 nagy pozna nem ég, és a Tiszaparti sétányon ugyanaz a típusú, mint ugye itt a téren, utcán, ott se ég 2, tehát ennyi hiányzik. Na már mostan legyen szabad mondanom, hogy a hajléktalanok telephelye, ugye itt a Tiszaparti bokrok, meg ugye, sőt a Bástya utcába se ég, a templom túloldalán, tehát a MÁV kórház kertlábjába, az az egysorház, és újabb garnitúra ilyen bandita-szerű hajléktalanok lepték meg Szolnokot, ez a sötétség, vagy legalábbis erre, hogy a közbiztonság is labilis, meg olyan sötét van, hogy bele lehetne harapni. Tehát ezt ugye tessék szíves tolmácsolni az illetékesek felé. Most akkor még annyit tudom, hogy akkor ez milyen utcán található? Szolnokon? Szolnokon, Szent István tér. Tehát ha jönnek Szajolból a hídon át, mintha a MÁV kórházba mennének.
Látom. Ugye balról van a művésztelep, MÁV kórház, jobb oldalt ugye lakások, a tér közepén a templom. Na most a templom Tisza felőli oldalán, a plébánia előtt, a gyerekjátszótér előtt, és a plébánia kerítésén telkén belül a két nagy reflektor, és ugyanezen a vonalon a Tiszavize partján a sétányon. Értem, jó, még egy nevet fogok kérni. Gacsári Kis Sándor. Én vagyok az öreg pap. De már most ugye a lakók is ugye mondogatták nekem, ugye, és ezek az éhes, tetves hajléktalanok, ezek olyanok ugye, ezek itt a sötétben úgy leütnek valakit, mint a pinty. Hát igen, vigyázni kell velük, mert nem mindegyik olyan békés természetű. Jó, rendben van, köszönöm szépen a bejelentést, továbbítani fogom az illetékesek felé, jó? Igen, köszönöm szépen, nagyon viszont hallásra, és élénk üzletkört kívánok. Én köszönöm, uram, viszont hallásra. Viszont hallásra. Napot kívánok, Maxik Márton vagyok a hiba bejelentőből, miben tudok segíteni? Jó napot kívánok, megint én vagyok. Napot kívánok. Igen? Akkor esetleg azt meg tudnak mondani, hogy mikor kapcsolják vissza a villanyunkat? Mondanék egy ügyfélszámot. Uram, tehát ez itt a műszaki hiba bejelentő, én nem tudok önnek segíteni. Mert nem tud? Nem, mert én nem tudok önnek segíteni, mert önnek gondolom vissza kell, hogy kapcsolják az áramot, arról van szó, számlatartozás miatt kikapcsolták. Én viszont sajnos nem tudok ebbe segíteni, mert én nem tudok nekem azt mondják, hogy elrendelően elküldöm önöknek a faxot, és utána hívjam önöket, hogy önök tudják megmondani, hogy mikor kapcsolják vissza, hogy mikor jönnek ki. Hát, hogyha ön mikor küldte el ezt a faxot? 8-10-én. 10-én? Igen. Tehát már akkor egy partnerszámot mondjon már nekem, és akkor megnézem én gyorsan, jó? 100-as, 199, 1704. 1404. 1704. 1704 pillanat, jó? Tehát 100-as, 199, igen, 199, 17-es, 04. Paulik Mihály. Igen. Nyírvasvári Bátor 53. Igen, 54, igen. Vagy 54-es. 53, 54. Ugye megnézem, megkaptuk-e már ezt a faxot. Biztos meg kellett volna, hogy kapjuk. Visszakapcsolási rendelés tegnapra kiadva, ez azt jelenti, hogy ma vissza fogják kapcsolni a mai nap folyamán. Ez biztos? 100% vissza kell, hogy kapcsolják. Uram, kérdeztek még valamit? Persze, természetesen. Ezt az elején miért nem tudta nekem elmondani? Mert az előbb nem ezt kérdezte, uram, hanem azt kérdezte, hogy tudom-e kapcsolni önnek Tóth Attila ügyintézőt. Na most én nem igen, utána másodjára felhívtam, másodjára megkérdeztem tőlente, hogy mikor kapcsolják vissza. Ő nem kérdezett tőlem partnerszámot, semmit. Mikor én mondtam, hogy nézzen utána a partnerszám, akkor esetleg megnézte. Így van. Ez pontosan így, mert sajnos máshogy nem tudok segíteni, mert én... De uram, hogy nem kért tőlem semmi partnerszámot, én mondtam, hogy nézzen utána, mondtam egy partnerszámot, és utána nézett meg. Én ezt értem, uram, viszont ezt nekem még csak meg se kellene néznem. Mert ez nem az én dolgom, mert ez itt a műszaki hiba bejelentő. Tehát én ezt meg tudom ugyan nézni, de nem fogom általában megnézni, mert ez számlások direkt azért vannak, hogy őket fel lehessen ezzel hívni, akik meg tudják önnek ezt mondani. Jó, mert nekünk itt most rengeteg hiba bejelentés érkezik, nagyon sok helyen nincsen áram, és mi ezzel nem foglalkozunk, nem tudunk érdemben foglalkozni vele. Sokkal többet tud önnek segíteni egy számlásügyintéző, mint én. Értem. Jó, azért én kizárólag ezért nem segítettem önnek elsőre, meg ezután sem fogok többet. Jó? Nagyon kedves. Köszönöm. Hát sajnos ez van, uram. Másik. Kívánok, Maxik Márton vagyok a hiba bejelentőből. Legyenek szívesek már a Kabar utca 13 szám alá kijönni, mert a hálózatban ég a doboz. Nem tudok se hűtőn, se semmit. Tehát akkor még egyszer előről elkezdem, jó? Tehát csokolom, ez itt a műszaki hiba bejelentő, miben tudok segíteni? Micsodát? Miben tudok segíteni? Tehát mi a probléma? Hol van ez? Kabar utca 13 szám alatt van. De melyik faluban? Faluban, Franc Karikát, Debrecenben. Debrecenben, csak én ezt nem tudom, hölgyem, mert ez egy központi hiba bejelentő az egész. Igen, cirkalmazzuk csak, vagy egy óra hosszáig, hagy égjen a ház, igaz? Igen, tehát akkor jó. Hol van ez, Debrecen? Debrecenben, igen. Igen, Debrecen. Mennyi ideig kell várni? Kabar utca 13. Kabar 13-as. Horváth Etelka, hölgyem. Igen. A Monostor pályaúton csinálják ott az utat,
és ott van valami probléma, mert ég a doboz, ég a házban, mindenki van, 2 órakor lefekszek, és 3-kor már úgy ég a doboz, hogy rázkódik az egész mindenség. Tehát akkor még egyszer nem értem, tehát ég a villanyóra? A villanyórát már 2-szer csapta ki, a körtét leégette. Kim voltak, és azt mondták, hogy még egy eset, akkor lecserélik az órát. Most nem, hogy még egy eset, hanem még veszélyesebb. A doboz, a hálózat. Hölgyem, egy pillanatra meghallgatna? Tehát mi a probléma? Ég? Mi ég? Nem értem, hogy mi ég. Hogy a villany nem tudom használni, ha leoltva, semmi nincsen üzemelve, hűtő, semmi se, akkor is világít, és robog, és az a francos doboz, meg... Hölgyem, tüzet fogott? Tüzet fogott? Tehát ég, gyúlik, füstöl? Füstöl? A lakásba. De füstöl, ég, meggyulladt. Tüzet fogott. Piros? Nem piros. Én nem tudom, hogy Hölgyem, miről van szó? Nem értem, hogy miről van szó. Tehát hát, ég... ha 5-6-szor megmagyarázom, jöjjenek és megtudják. Nem, hölgyem. Elég volt az idegességből, elég volt az ígérgetésből, elég volt! Hölgyem, tehát... Jó napot kívánok, Makrik Márton titán. Jó napot kívánok. Tisztelt Uram! Én ezen a számon hívnám, ami az van leírva, hallgat? Igen. Tehát ezen a számon 7 óra után elmondom 06 80 210 211. Bele szól, nem mondom, hogy hülye nő. Egy értelmes nő majd várja a hívásunkat. Na mostan, mivel 7 óra ide van írva, ennek, amit felsoroltam önnek száma, hogy hívjam, bediktáljam az óra hálást minden holnap 17-én 7 óra után. 5 most 6-szára megint néztünk a csekken egy olyan számot, ön jelenkedik. Ami ide nekem fel van írva, nem mondom még egyszer, mert fel van írva. 8210-211-es telefonszámon az óraállást tudja bejelenteni, uram, ezt én értem. Igen. Ki az, aki ott hazudik? Ki az, aki oda van ültetve? Véden értelmes nőt ültettek oda. Bemondanám a villanyszámla óra hálását. Neki? Neki kell mondani. Tessék? Neki kellene bemondani. De ide figyeljen már, uram! Vigye már vissza a telefont, majd hallgassa még, hogy mit mondanak vissza. Gyerekházáról telefonálok, Runyányi Pál. De mi a problémája, uram? De tudja, mit mond? Majd várjunk, mert visszahívjuk. Hogy visszahívjuk? Igen, na most csak félhívjam. Hallgassa már, Léa, ó? Jó. No, már is. Jó napot kívánok, Fodor István vagyok, miben segíthetek? Jó napot kívánok, elnézést, nem titasztették? Már megváltozott, július 1-től elvon lettünk, de lényegében ugyanaz. Elnézést kérek, viszont hallásra. Halló, hölgyem.